Sziasztok! Megérkezett a tavasz, szóval arra gondoltam, hogy ideje tavaszi garderob frissítésnek. Összeválogattam néhány ruhadarabot, mindegyik a H&M-ből van, van amelyik régebbi, és már láttátok rajtam többször, illetve valami teljesen új és jelenleg is kapható az üzletekben, illetve online, de erre van egy picit később. Nem rendhagyó módon a kedvenc ruhadarabon mutatom meg nektek először, amely nem más, mint a rajtam látható farmer kabát, bár én alapvetően is úgy gondolom, hogy egy jó farmer csaki, az a tavaszi ruhatár egyik legfontosabb eleme, nálam legalábbis biztosan dobogós helyen van. Viszont ez az igazi farmer kék, iszonyatosan jó anyagú, inkszabású, óriási farmer kabát nálam Jolly Joker kategória, tehát nem lehet volna lerobbantani. Egyébként mindennel hordható, én a farmer-farmer kombinációt is nagyon szeretem. Régen nem voltam annyira magabiztos benne, de most már nagyon-nagyon bejön. Hoztam egy más változatot is erre az óriási inges dologra, ez is nagyjából ugyanilyen anyagú, annyi, hogy beige színű, beige színnel tavasszal sem tudtak mellé nyúlni, és én mindenképpen javaslok egy ilyen nagy ink beszerzését, akár kívül lehet nézni egyébként a férfi osztályon is, mert nem lesz nagy különbség. Ami szerintem még egy jó dolog lehet, az az a pulóver, amire most sokan azt mondhatjátok, hogy ez csak egy pamut pulóver, viszont srácok, higgyétek el, hogy jó pulóvert venni nagyon nehéz, illetve egy nagy küldetés, ugyanis nagyon sok múlik az anyaghasználaton, a nyakkivágáson, a válvarráson, az ujjaformáján, hosszán, színességén, ez azért elég el szokták rondani, és elég gagyi szokott lenni sokszor az összhatás, na ez erre a pulóverre nem igaz, illetve külön kiemelném a színét, ugyanis ez a citromsága, amely nem kifejezetten pasztel citromsága, viszont nem is az a kiveri a szemet citromsága, iszonyatosan a sláger szín tavasszal, szóval én egy ilyet mindenképpen beszereznék. A következő kettő versenyzőt már többször láthatjátok rajtam, ugyanis előszeretettel viselem mindkettőt. Ez egy bézs kötött pulóver, illetve egy fehér ink. A pulóver tudom, hogy többnyire ősztél, viszont én tavasszal is előszeretettel viselem, főleg akkor, amikor hűvös van, vagy esténként. Egyébként én pulóvereket leginkább ruhákkal szeretek hordani, amitől tudom, hogy sokan egy kicsit tartotok, de higgyétek el, nagyon-nagyon jól néz ki, és nagyon kényelmes is, úgyhogy próbáljátok ki egyszer, hogyha érzitek magatokban az affinitást rá, illetve egy fehér ring, amit igazából azért raktam ide, mert ez minden létező évszakban, este, reggel, télen, nyáron, délután, délelőtt mindig jó választásnak bizonyulva, tehát hogyha nincsen a szekrényetekben egy igazán jó fehér ring, akkor ne habozzatok beszerezni egyet. Na nézzük, hogy mi van még itt. Ez a gyönyörűség, amely egyébként hetek óta arra vár, hogy debütáljon. Ez a lila a tavaszi szezon legnagyobb sláger színe, szóval ha egy színt szeretnétek a ruhatáratokba bevezetni, akkor ez legyen az. Egyébként nem kifejezetten szeretem a lilát, viszont ezért a színét egyszerűen megbolondulok. Nagyon sok terméket lehet egyébként kapni most, ami ilyen színű toppokat, blazert is láttam, kiegészítőket, pulcsikat. Tehát én mindenképpen beruháznék egy-két ilyen lila darabra. Én többnyire online vásárolok, ugyanis nekem van mennyire kényelmesen fizikailag elmenni és válogatni. És biztosan sokan láttátok már, hogy elég gyakran vásárolok a H&M-ben. Szóval szeretnék nektek bemutatni egy újdonságot, amivel néhány hete álltak elő. Ez pedig nem más, mint a Hello Member, ami gyakorlatilag egy törzsvásárlói program. Egészen pontosan egy pontgyűjtésen alapuló törzsvásárlói program. Tehát a vásárlásaitok után pontok járnak, és ezeket lehet majd kedvezményre váltani. Viszont a kedvezményektől függetlenül is folyamatosan új ajánlattal bombáznak minket. Most például 50.000 forint értékű H&M ajándék után már lehet nyerni, viszont ingyenes a szállítás, ingyenes a visszaküldés, hogyha valamilyen akció van, akkor a klubtagok előbb kezdhetnek vásárolni. Illetve ami szerintem egy tök jó pofa dolog, születésnapi kedvezmény is van. Egyébként, hogyha már regisztrált felhasználók vagytok, akkor tényleg egy kattintás, illetve egy másodperc klubtaggá válni. Úgyhogy alapvetően egy elég király kezdeményezésről van szó szerintem. Én az első nap klubtaggá váltam. Egyébként, hogyha most regisztráltok, akkor 10% kedvezményt kaptok a vásárlások végösszegéből, ez még talán izgalmas lehet. És ennyi, igen, belinkem nektek a H&M oldalát, hogyha szeretnétek körülnézni. Na de folytassuk tovább egy olyan ruhadarabbal, amelyet azért válogattam be, mert pontosan tudom, hogy mit fogtok gondolni. Ez nem más, mint egy farmer ruha, amely első ránézésre hát nem az igazi, de nézzétek meg felvével. Egyébként szerintem egy farmer ruha, illetve egy farmer overall mindenkinek kell, hogy legyen a szekrényében, mert szintén egy Jolly Joker darab. Nagyon szép felvéve, és elég sok alkalom, amikor be lehet dobni, úgyhogy ezt meleg szívvel ajánlom nektek. Illetve az utolsó kettő ruhához érkeztünk, amit szerettem volna nektek megmutatni.
Ez már sokatok számára ismerős lehet, ugyanis minden túlzás nélkül állítottam, hogy ez egyik kedvenc darabja a ruhatáramnak. Bármikor viselem, mindig megkérdezitek, hogy honnan van, hol lehet megvásárolni. Ez egy tavalyi H&M Studio ruha, eBay-en lehet már csak hozzájutni. Ez pedig egy új kollekciós, még a címke is benne van. Fehér ing ruha. Egyébként bármiféle fehér ruhát meg szívvel ajánlok nektek, ugyanis tényleg egy ilyen alapdarab így tavasszal, nyáron. Én azt veszem észre egyébként a ti reakciótokból is, hogy bármikor viselek valami könnyű, lenge, fehér van, minden nagyon szeretitek, pontosan azért, mert figyelemfelkeltő, mert így elkapja a tekintetet. Úgyhogy elég sokféle változat létezik, rövid, maxi, kötős, öves, kötő nélküli, gombós, gomb nélküli. Ez most egy ing ruha, nagyon-nagyon szép az ujja egyébként, nekem az az, ami talán a legjobban tetszik benne. Most ez nyilván csak egy ilyen prototípus annak, hogy milyen kaliberű ruhát válogassatok, de szerintem ez sem hiányozhat a tavaszi ruhatárból. Ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy inspiráló volt számotokra, illetve találtatok olyan ruhadarabot, amelyet ti is megvásároltok, ha nem is pontosan ugyanez, nagyjából ezen a sémán elindulva, ne felejtsetek el klubtaggá válni, és ennyi. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, egyébként azokat a ruhadarabokat, amelyeket jelenleg is meg lehet vásárolni, H&M az infoboxban fogok belinkelni, úgyhogy ott találjátok. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, sziasztok!